Feküdj, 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 nem, feküdj, feküdj. Hát ő most fölkészül. Bekapcsoljuk ezzel a kutyát. Ki kell alakítani benne ezt a szisztémát, ilyenkor ő tudja, hogy ha én most bejövök és fekszem, utána kezdődik majd a munka. Melódia. Feküdj, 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 feküdj. Okos, ügyes vagy. Feküdj, maradj. Ne nézzem őt, ne nézzem őt. Feküdj, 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 feküdj. Ül. Jó. Ügyes. Na akkor megy. Lapoz. Jó. Messze van nagyon. Nem baj. Nem baj, ha van információ. Lapoz. Jaj, de ügyes vagy. Nagyon ügyes. Jó, ügyes. Gyere ki. Gyere. Lapoz. Jó. Ügyes vagy. Kicsi a virsli, István. Kérdjük a kezemből. Jó. Lapoz. Megállok. Jó. Ül. Lapoz. Gyere. Gyere, gyere, gyere. Lejjebb a kezed. Jó. Hol akarod? Fog. Ó. Fogd meg. Ó. Hol a labda? Jaj, de ügyes kutya. Jaj, de ügyes. Jaj. Jaj, de ügyes. Jaj. Ül. Jó. Kár, hogy elengedted. Igen. Ül, kérem, kérem. Jó. Nagyon jó. Ül. Feküdj, feküdj. Jó. Gyere hozzá ide gyorsan. Gyere, gyere, ide. Ira. Gyere. Kérem, kérem. Okos. Hol a Ül. Jó. Ügyes vagy. Gyere hozzá ide gyorsan. Gyere, gyere, ide. Ide, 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 ide. Ide, gyere, ide, ide, ide. Kérem, kérem. Okos. Áll. Áll. Gyere. Áll. Áll. Jaj, de ügyes! Gyere gyorsan! Gyere ide! Ide, ide! Ide, ide! Kira! Gyere! Ide hozzám, gyere, gyere! Gyere, hozd ide! Kérem! Kira! Kérem! Ügyes vagy! Gyere! Lapoz! Megállunk. Jó, ügyelj. Helyben. Én is egy óra bököltek. Akkor én is bököltem. Lapoz. Jó, ügyes vagy. Na nézem, hogy lapoz. Jaj, de ügyes vagy. Ügyes. Lapoz. Ne, ül. Lapoz. 15. körnél bekapcsolódtam, de ez hibás volt. Tudom, ne én voltam a hibás. Kisebb testű, mint a marcipán. Na majd most csinálunk egy szépet. Lapoz. Ez jó volt. Úgy, menet közben megpróbálunk ülni. Lapoz. Gyere, gyere, gyere.
Ül. Nagyon okos. Okos, ügyes kutya. Ügyes. Lapos, gyere. Lapos. Feküdj. Okos van. Ügyes a kutya. Okos. Feküdj, feküdj. Feküdj. Ül. Jó. Jaj, a nagy étet évet Gyere ide, tapasztalattam. ide, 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 ide. Jó. Ide. Lapos. Jó. Aj, hol a labda? Hol a labda? Ő. Gyere ide. Ő. Jaj, de ügyes! Gyere gyorsan! Kira! Gyere, gyere, gyere! Kérem! Kérem, kérem, gyere ide, hozd ide! Kira! Gyere, hozd ide! Kérem! Kérem! Ó, ügyes vagy! Ügyes vagy! Ide! Jó! Ügyes vagy, ide! Látod, szépen egyenesen jön már be! Jó! Lapos! Gyere, lapos! Jaj, de jó! Elég is neki szerintem. Behívjuk. Röviden, Tomi. Gaben? Vagy Lencsiben, rövideket csinálok vele csak. Röviden, mert sántított tegnap megint egy-kettőt. Ezt nem pecsegjük fel a felvételbe. Ez a műhely titok. Micsoda a műhely? Hozzám! Jaj, de ügyes vagy! Ez egy ilyen... Jaj, de ügyes vagy! Ez egy ilyen... Ez az, aki jó, de soha nem ér oda. Mindig valami, az a kicsi hiányzik belőle, Semmi gond. hogy odaér. Hozzám! Hát volt egy év, amikor... Jaj, de ügyes vagy! Most egy hosszabbat, gyere, fogd meg! Utána megy le. Fejbe basszák. Kira! Hozzám! Gyere gyorsan! Tényleg az él még? Jaj, de jó! Ügyes vagy! Kész, vége!